És most itt egy öreg zöld rock'n'roll a műhelybéli cimboráknak. My baby beside me at the wheel. I stole a kiss at the turn of a mile. Gáz! My curiosity running wild. Playing the radio. No particular place to go. Riding along in my automobile. I was anxious to tell her the way I feel. Softly and sincere. She leaned and whispered in my ear, cuddling more and driving slow, with no particular place. Uram, a ló! Hova dugjuk a lovat? Milyen lovat? Emberek, tempó! A hadseregnek kellenek a járművek! Milko! Főtös! Milko főtös! Emberek, állj! Rajta! A félkörbe sorakozz! Tovább! Gyerünk, vagy háromszögbe! Mozgás! Ja. Nagyszerű! Így tovább! Ez azt jelenti, hogy folytassátok a munkát. Hol, ezredes? Remekül néz ki. Na hát, csak nem fogyott. Hát, talán pár dekát. Nellel csörögtünk az örökzöldekre. Ah. Főtörs, az autó miért jöttem? Attól tartok, még dolgozunk rajta. Már másfél hete itt van. Mintha múlt éjjel a 30-as úton láttam volna. Tessék, hál' Istennek itt egy tanú. Köszönöm, Mun százados. Az ezredes meg azt hiszi, sosem tesztelem a kocsikat. Az meg mi? Lószar uram, mindig mondom, hogy tesztelni kell a járműveket. Mit keres az ott? Elvonja a legyeket a kajáról. Nem tudjuk meg, mi a baja a járgánynak, ha itt dekkol az... A kajáról? Kísérleti program, eddig vegyes eredménnyel. Így sokkal olcsóbb, mint hozatni, uram. És frissebb is. Milko, teljesen megőrült! Ez nem lovas ezred! Nem tarthat jószágot a bázison! Teljesen igaza van, uram! Hallották az ezredest? Nincs paci kapacitás, el innen a jószagú jószággal! Mozgás, lókötők, lóhalálával le a lóval. Mi van az autóban? Odd meg a kötőféket. Konyít valamit az autókhoz, uram? Nem. Nos, látja ott azt a hegyes kis bityót? Igen. Úgy néz ki, hogy az karistolja azt a lyukacsos kerek barna izét. Tudja, amikor Henry Ford Hol először... ezredes? Mi az, tizedes? Beszélhetnénk négy szem közt, uram? Persze, elnézést. Mondja Milko. már. Mi van, tizedes? A Pentagonból hívták. A Pentagonból? Honnan tudják a számomat? Kiküldenek egy csoportot a felügyeleti osztályról, uram, hogy megnézzék a siklótankot. De még csak előkészületi... Mi az, uram? Sok katonai objektumot zárnak be mostanában. Mi van, ha be akarják zárni Fort Baxtert is? Milko nem tud erről valamit? Uram, ön hízeleg. Hogy is tudnék én, egy mezei főtörzsőrmester? Hát csak úgy tűnik, maga mindent előbb tud, mint én. Ez biztos csak a rutin, uram. Jöjjön nyugodtan bármikor, csak szóljon ide. Mondom, emberek, egy ilyen nagy vezető alatt szolgálni, mint Hall ezredes, mindnyájukat arra... Elment. Éhes vagyok, hány óra? 12, mindjárt itt a kínaikat.